Köszöntelek téged egy új nap reggelén. Mielőtt teljesen visszatérnél az áloméletből a mindennapi világba, szánj időt arra, hogy a lehető legpozitívabban és legtudatosabban felkészítsd magadat az előtted álló napra. Ehhez kövesd az iránymutatásaimat. Tudatosítsd magadban, hogy még mielőtt teljesen éberré válnál, ráhangolod magadat azokra a kulcsfontosságú eszmékre, erényekre és alapértékekre, amelyeket a legbecsesebbnek tartasz. Ilyen lehet a jóság, a szeretet, a nyugalom, a béke, az elfogadás, az igazság, a helyes cselekedet, a rend, a tisztaság, a megértés, a bizalom, vagy amelyiket csak szeretnéd. Kérd meg a szellemedet és a lelkedet, hogy támogassa a tudatos énedet ebben a nemes törekvésében. Ha szükségét érzik, küldjenek iránymutatásokat és segítő jeleket számodra. Például érzések, intuíciók, vagy bármilyen más üzenet formájában, hogy az utadon tudjál maradni, és minden kihívással az elveid szellemében tudj megbirkózni. Lásd magadat kívülről, amint a tested pihen, majd felette megnyílik a tér, és egy fényes pontból energia kezd el áramlani beléd. A magasabb rendű alkotó elemeid árasztják reád az áldásukat, a szeretetüket, a tudásukat, az erejüket és a fényüket. Érezd át, amint az egész lényedet átitatja ez a csodálatos fény. Ezután kérd meg a magasabb rendű alkotó elemeidet, hogy töltsenek fel életenergiával, mely hozzásegít a testi, a lelki és a szellemi egységhez, harmóniához, egészséghez és boldogsághoz. Érezd át, amint a rád áradó fényenergiák átölelnek, körbefonnak, majd finoman, a pórusaidon keresztül behatolnak a bőrödbe, beszívódnak a testedbe, és átjárják minden apró porcikádat. Éld át, hogy minden sejted megtelik a magasabb rendű, isteni fénnyel, és mindazokkal az információkkal, amelyeket kértél.
most a tested minden ízében érzed, ahogy átjár a fény. Az éltető energiák áramlanak benned. Kérd meg ezeket az isteni erőket a saját szavaiddal, magadban, hogy mindenhova kísérjenek el a nap folyamán. És ha szükség lenne rájuk, legyenek a fejedben, derülátó és kreatív gondolatok formájában. Legyenek a szívedben a béke, a tolerancia és a szeretet érzéseként. Legyenek az ajkaidon, hogy jókor és jót szólhass. Legyenek a kezeidben és a lábaidban, hogy jót cselekedhess magadért és másokért. Emlékezz arra, hogy legbelül örök életű lény vagy, és bármikor dönthetsz úgy, hogy a küszködő, szenvedő, pillanatnyi énképet helyett inkább a felső éned segítségével éled meg a sorsodat. Ez az el nem múló éned adjon neked erőt a nehézségekkel és a kihívásokkal szemben, hogy mindig az elrendeléseddel összhangban cselekedhess. Mostantól fogva a benned élő, örökké való tudatosság mutassa számodra a boldogsághoz és az elégedettséghez vezető utat. Mai nap is kiváló alkalom arra, hogy megszabadítsd magadat mindattól, ami korlátozza vagy akadályozza a benned megnyilvánuló fény, jóság, szépség, szeretet, átélését és kiáradását. Ne érd be kevesebbel, ne kös rossz kompromisszumokat, se magaddal, se másokkal. Őrizd meg az emberi méltóságodat és a lelki erődet. Bármilyen kihívás elé állítson is a sors, mert minden érted történik. Feledd, mindig van választásod. Válaszd életed minden pillanatában, szabad akaratodból, a legfőbb erényeket, a békét, a bölcsességet, a boldogságot,
az egyensúlyt, a szeretetet és a harmóniát. Így képes leszel minden egyes pillanatban újjászületni, és minden probléma fölé magasodni. A fizikai világ minőségei, kötőerői és illúziói könnyen megtéveszthetnek, félrevezethetnek és legyengíthetnek. De te soha ne kételkedj az időtlen önmagadban, a veled született képességeidben és az örök értékeidben. Bár az élet mulandó, de te egy halhatatlan lénynek vagy az egyik csodálatos megnyilvánulása, s ha rábízod magadat erre a kiapaszthatatlan, isteni forrásra, akkor ő visszavezet a látszatvilágon túli örökké valósághoz. Minden nap jó nap, azáltal, hogy tudatosan azzá tesszük. A belső harmónia külső harmóniát eredményez. A belső béke és boldogság úgy sugárzik belőled, ahogyan a nap oszlatja szét az éjszaka homályát minden hajnalban. Legyél te a példa, aki önmaga tökéletesítésén keresztül teszi jobbá a világot. Ezzel a szilárd elhatározással térj vissza fokozatosan a mindennapokhoz. Válj teljesen éberré és tudatossá. Mielőtt kinyitnád a szemeidet, kérlek, mondd utánam fennhangon a következő sorokat. Elmúlt az éjszaka, Istenem. Testemben újra feleszméltem. Az új napon is védelmezz engem. A megpróbáltatások során el ne hagyj. Mindenható gondviselésed töltse be egész napomat. S én áldalak téged, Atyám. Kinyithatod a szemeidet.